Fő támogatónk a Nelson Flotta Leasing, ahol a törődés alapfelszereltség. Versenyzős társaságokban azt szoktuk mondani, hogy vezetni sokkal nehezebb, mint üldözni. És az a nagy kérdésben nem, hogy a Passat 30 millió legyártott autó után még képes-e ott előmenni és vezetni a konkurensek előtt. Ez a Passat nekem olyan, mióta beleültem, mint egy osztályban a kitűnő tanuló. Nem a Streber tanuló, akit mindenki utána tud minden, hanem ő az, akitől tudják, hogy mindent tudni fog, és még rá tud dobni egy-egy lapáttal, hogy ő még ezt is tudja, és még ebben is jobb, és még ezt is el tudja érni, meg tudja csinálni. Ilyen nekem ez az új Airline csomagos négyajtós Passat. A 8. generációnak a faceliftje ez a konkrét autó, már 2019 őszén voltunk a bemutatóján. Az is egy ugyanilyen nagyon jó kék színben volt. Ez egy Airline csomagos felszereltség, de arról majd egy kicsit később még mesélek. Az egyik legnagyobb újítás talán szerintem ebben az új Passatban az, hogy a Touareg után másodiknak is megkapta ezt a igen jól működő IQ Light LED Matrix fényszórókat. Értem szerint egy faceliftnél kicsit más lesz az eleje, más lesz a hátulja. 4775 mm hosszú az autó. Akiknek én megmutattam ezt az új Passatot, az elejét egyáltalán nem kifogásolták, viszont a hátulja megosztó lett dizájnba. Nekem személy szerint tetszik. Ez a lámpája, ez nekem a Mercedes CLA-ra hajaz kicsit, hogy itt nagyon szépen bele van sűjesztve a hátsó csomagtér fedélbe. Passat felirat, és innen, ez nagyon kis cuki, de már megszokhattuk, hogy innen jön ki a hátsó tolatókamera, meg hát ezt kell így megnyomni, és akkor nyílik a csomagtér fedélünk. Mielőtt még elmondanám a motorpalettát, menjünk gyorsan végig, hogy mitől lesz egyedi ez az Airline csomag. Nappabőrülések, amelyek ilyen karbonhatású varrásra vannak. Itt is Airline logó, meg itt is, meg a kormányon is. Nagyon jó sportos kormány kapunk váltófülekkel. Itt is most éppen ez egy ezüst karbonhatású matricás betét, lehetne sötét is, sötét tetőkárpit. Az új Passatnak a motorpalettája úgy néz ki, hogy van három benzines, három dízel és egy plug-in hibrid motor. A benzines lehet 150, 190 vagy 272 lóerős, ez 1.5-ös és 2 literes TFSI motorok. A dízel, amely közül az egyik ebbe a konkrét autóban is van, 2 literes TDI benzinmotorok 150, 190 és 240 lóerővel. Nekünk a 190 lóerős van ebbe a tesztautóba, amely 190 lóerő és 400 Nm. Továbbá ezt és az erősebb motort lehet összkerékhajtással is venni. Ehhez a konkrét 2 literes TDI motorhoz csak egy 7 fokozatú DSG váltót lehet megvásárolni. Elképesztő kényelmes utazótárs ez jött le nekem ezzel az autóval kapcsolatban. Már olvastam előző tesztekben, hogy nagyon jó a lengés csillapítása, kimozog minden úthibát, és itt a Mátrában is jól mozgott, tehát ezzel a kicsi ültetéssel nagyon jól lent van a súlypont. A motorját szerintem már eddig is sokan dicsérték, rosszabb szerintem nem lett. Tehát nagyon jó nyomatékos, azért 400 Nm az nagyon sok. Igaz, itt a kisebb fokozatokban, amikor lepadlózom, nekem lassan reagál, de fönn, tehát 5-6-7 autópályán nagyon jó és rögtön megvan az erő, és hát nagyon sokáig húz. Minden vezetés segédlete, tehát sávtartó, tempomat, stb. 210 km/h tud működni, ami igen nagy dolog. Ez értelemszerűen a német autópályákon előny, hát nálunk csak 130 km/h lehet legálisan, szabályosan száguldozni. Elétünk lévő digitális kijelző már alapfelszereltség az autóban, mint hogy a kulcs nélküli indítás is.
nagyon szép, nagyon jó, ezt már a T-Cross videómban is, meg mindegyik Volkswagen videóban igazából elmondtuk, hogy elképesztően jól meg van csinálva, és nagyon kontrasztos, éles, jók a színek, élvezett vele autózni. Ha ezek a csomagok közül kéne választanom, tehát hogy on-road, vagy éppen hogy kombi legyen, vagy négyajtós, én ezt így, ahogy van, biztos, hogy ezt választanám, tehát négyajtós, mert nem gondolkozok még családban, és nagyon tetszik ez az airline csomag. Autópályán, hát, ha 7 liter fölé éppen, de nem ment igazából, 6,8-6,9 literrel jártam el autópályán 130 tempomattal. Városban ez egy kicsit fölé szalad, akár 9-ig is, ha nagyon úgy járunk, hogy gázfék, de körülbelül ennyi. Az autó alapára 9.600.000 forint meg egy kicsi, a konkrét tesztautót én összekonfiguráltam, valahol 12 millió forint körül áll meg ennek az ára. Tehát összegezve ez az autó tényleg tud mindent, ahogy mondtam az elején a videóban, hogy mint egy kitűnő tanuló felel, minden téren, tehát kényelembe, tényleg nagyon jó ülések, jó az infotainment rendszer, jó hangszórók, egyszerűen rá tudsz csatlakozni a telefonoddal, nem eszik sokat, lendületes, hátul is kényelmesen elférsz, tehát minden apróságot, ami neked szükséged van, így ki tud pipálni, és ezt ne felejtsük el, hogy azért jól néz ki, és jól válogatható, jól variálható az igényeknek megfelelően, tehát hogy most négyajtós kombi, plug-in hibrid, dízel, benzines, azért még mindig nagyon nagy a motorpalettája. Biztos vagyok benne, hogy nem én vagyok ez a 20 éves korosztály a célközönség, és kicsit küzdöttem is, hogy hogy fogalmazzam meg a pontos dolgokat róla, az érzelmi dolgokat róla. Vigyorgok benne, mert nagyon élvezetes egy 12 milliós autóval itt autózni, és autópályán is lendületesen haladni, meg hát azért sokan megnéznek ez a nagyon jó kék szín miatt. Tehát úgy gondolom, hogy nem én vagyok a konkrét célközönség, de én 20 évesen azt mondom, ez a pár nap után, hogy igenis őrzi azt a pozícióját, azt a helyét, amit a évek, évtizedek alatt kiharcolt magának. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, nézzetek át Facebookra, Instagramra, itt a YouTube-on iratkozzatok fel, ha tetszett, nyomjátok be azt a kis csengőcskét, és jövünk további videókkal, aztán csapatjuk tovább. Jók lehetek, sziasztok!